Szuper. Üdvözlünk mindenkit a George Twitch csatornán, innen a SnowRunner TV-ből per pillanat. Én és Dexi barátommal üdvözöllek, Dexi. Üdvözlet, hello. Élőben fogjuk most közvetíteni a SnowRunner Ontario DLC pályáját nulláról. Mindjárt elindítom a live-ot más eszközön is. Adunk neki nevet, mert ugyebár nem Alaska, hanem Ontario. Ontario lesz a nevünk. Ontario map. Igen. Jó. Szuper. Jó, egy kis technikai szünet, még elindul a live más egyéb platformokon is. Majd kijöhetsz a garázsból. Szuper. Jó. Mindjárt még rakok be, nem tudom, én sem még választok magamnak valami eszközt, járművet, amivel szeretnék menni. Jó, megnézzét kérlek amúgy, hogy működik minden okés módon. De én is nézem közben. Úgyhogy. Szuper, ez is jó, az is megy. Okés. Na, tehát még egyszer, akkor üdvözlünk mindenkit a Twitch TV-n, elsődlegesen most már a Facebookon is. Élőben fogjuk közvetíteni a Dexi barátommal a SnowRunner Ontario pályát. Ez egy DLC pálya, szerintem nehéz is lesz, mert már az elején, ahogy látom, nehéz. A nulláról elkezdve az eddigi szerzett járgányokkal. Úgyhogy nem is szaporítanám tovább a szót. Akkor mélyedjünk bele, kanyarodjunk vissza a témához. Akkor most én vagyok, ugye? Jöjjön. Ezt a banditot hozom ki szerintem. De olyan nagy Ezen van. Igen, miért kisebbet hozzak? Félek, hogy elakad valahol valamibe. Jó, mindegy igazából, mivel jössz. Meg annyira nem olyan nagy ez. Hűha, kicsikét belagolt az elején. Te már ott is vagy? Akkor ott vagy, jó. Megbeszéltük. Aztán tolat. Azt ez jó kezdet volt. Egyből hátrafelé indultam el már a nagy izgalomba. Figyelj. Uha, kicsikét szaggat valamiért. Nagyon szaggatott az előbb, pedig újraindítom direkt a gémet. Azt kéne akkor most megcsinálni, hogy building garázs van. Hogy a garást kéne megcsinálni először. Service Center. Először watchpoint. Jézus, egy darab watchpoint van. Igen. Ez mekkora térkép, te? 3 watchpoint. Jézus. Na nem kicsi, hát ugyebár 2-ből áll össze. Jó, általában 4 szokott lenni, nem? Hát ja. Nem. De hát most olyan, mint a Don egyébként, hogy a Donon is 2 darab térkép van, jó. Donon. De akkora térkép, hogy sírsz, tehát hogy rohadt megy. Jó. Figyelj, vagy nem tudom, és akkor mindig jöjjünk ki, ahol megáll a kamion, mert ugyebár nem tudunk visszajönni a garázsba. Csak úgy, hogyha hozok ki másmilyen autót, mint amivel elindultunk. Aha, az igen, megvan? Igen, jó, vágom. akkor menjünk. Mind is így csináltam, úgy teljesen jó. Jó. Együtt akkor induljunk. Aha, menjünk együtt. Jobbra-balra.
balra ide a legközelebbihez elmegyünk, aztán mindig a egyre Jó. közelebbihez elmegyünk. Vagy most elindulunk balra, kifogy az üzemanyag jobbra, valamilyen Hatonnal lehet menni. szisztematikot beleviszünk. Csak várj, megvársz? Nem is arra indultam. Várj meg kérlek, menjünk egyszerre. Nem jó felé indultam. Délután egy, és akkor ma még egy kis driftet is kéne produkálni. Igen, egyébként köszönöm szépen mindenkinek a megtekintést, a lájkot, a live lájkot. Itt balra bent van már egy bizony feladat. Meg egy küldetés. Aktiválom. Fogadj. Jó. 7150-et ad. Az igen. Ott is van arra, lehet, hogy oda kell lerakni a valamit. Oda mit kell ad majd egyébként, vagy mi az, ami... Mi az, Nem, amit dob? most csak beaktiváltam, aztán majd megnézzük. Erre tovább. Hát jó. Szerintem igen. Kanadai zászló, ez mondjuk de jó. Igen, mondjuk jó hajnalban, meg itt milyen napszak van. Látod ott a holdat, de komolyan néz ki a hold. Most itt nem látom, hogy kicsi járművel vagyok, de amúgy rohadt jól néz ki. Tudod miért így néz ki azért? Tudod miért? Mert tudom. Igen. Ég az erdő. Tényleg. Amúgy lehet, hogy azért borul vörösbe, mert ugyebár néztem pár olyan dokumentumfilmet, ahol vörösen izott az egész. Itt van még egy mellékküldetés. Aktiválod? Aha. Jó. Jó. Scout 800-on kell idehozni. Ott egy víztartály. Ja, meg itt lehet vizet fölpakolni. De jó. Cargo konténer 2 fel és 7155 ez a mellékköltés. Ez komoly. Jó, objective. Innen lehet vizet vinni? Aha. Jó trailer. Milyen trailer? Mit lehet onnan? Vizes trailer. Az annyira nem jó. Valahonnan kell majd vizet fordulni. Egyébként ki kellett volna jönni valami olyannal nekem, ami bírja valóban az iramot. Te itt a vízen kéne átmenni, látod ott azt a... Ott menjünk? Hát nem tudom. Mehetünk ott. Akkor fordulj meg. Lassan megyek, azt mondod? Kapcsolod összkereket akkor. Felkapcsolok akkor nagyobb fokozatba, vagy lassabb fokozatba. És mert viszont lehetnek kicsit, nagyon erős vörös színe van a pályának. Nem tudom. Hát megnézd meg, ahogy onnan fújja a szél a hammokat. Nagyon komoly. Igen? Erre hol? Aha, fölfele nézel az égre, akkor látszódik. Csillagokat látok, meg most az, hogy lefagyott. Egy kicsit, nem tudom. Aha. Ilyetsz, ez már lehet, hogy így akadozik. Itt vagy, Dexi? Nem azt hittem, hogy lelefteltél. Nem, még nem. De befektál. Be? Hát az majdnem ugyanaz. Aha, most Hát. megszakadt a live. Mindegy, újraindítjuk, megpróbáljuk, megnézzük, hogy mi van. És Alaszkát indít, vagy azt indítja, hogy Alaszka. Na, várjál, mert amúgy meg itt kell endet csinálni. Így.
Na itt vagy? Aha. Ja várjál, mert a streamet azt mondjuk nem indítottam. Mm, mm, Tegnapi az eléggé jó kis kassza siker volt. Várj, a közvetítés az most megy tovább egyébként? Aha, Ja, igen. élő adásban, igen. Hát, igen. Az egyik azt te vagy, a másik meg én. Aha. Néző, ha bár nem, mert még egy valaki van. Hát én Pont Twitch-en elhívott néztem. Ja, én meg most sehol. Ja. Amúgy. De belülről nézed, izélni az két szemedbe, már benne élsz. Igen. Te éled a legjobban. Hoppá. Ja, most már csak egy néző van, megunta. Nem is tudok de tudok kópmódozni. Itt game. 3, start. Ezt le is állítom egyszer, és majd mindjárt újraindítom. És csak